Zágrábban. 506-ak lettek, ezren pedig negyedikek, ugyanez a négyes, de ott az első helyen Ensz helyett Altepost ült. Tehát a németek is azok közé tartoznak, akiknél több hangszeren is muzsikálnak a versenyzők. Ők nem azt csinálják, amit mi, hogy speciális 200-as hajókat indítanak. Volt erre példa egyébként nálunk is, hogy hosszabb távon és jó versenyzők mentek 200-on, Kolomis Gyuri és Kozman Gyuri például, legutóbb az Európa-bajnokságon, de hát lehetne még sorolni. És az ötösön tehát a magyar hajó. És ez a rajt most már jó. Menni kell, gyerekek, mint a veszedelem, nem nézni se jobbra, se balra. Kadler, Gyert János, Babella B. Egy hatalmas, robbanó hangzavar az egész mezőny és az egész nézőtér, mert ez a legnagyszerűbb látvány, amit a kajakkenúban ki lehet találni, amikor a négyesek 200-on szántják a vizet, mennek, mint a motolla, mieink fölött egyel a szerbek, borzalmasan húznak, de jönnek a magyarok is, utol lehet érni a szerbeket! Nem tudom. Ez célfotós, valami azt súgja a leghátsó, vagy a legbelső érzékem, hogy a szerbek nyertek, de ez megint olyan, hogyha 201 méter a táv, akkor lehet, hogy a mieink az első. Ezek a gesztusok most arról árulkodnak, hogy ők már tudják, hogy nyertek, de azért ennyire nem kellene magabiztosnak lenni, mert nem volt ez olyan egyértelmű. A hangos beszélő már tényként közlő, hogy ezüstérmesek a mieink. Ők lehet, hogy már valamit látnak, olyan felvételt, amit mi még nem. De hát valóban nagyon-nagyon nehéz megmondani, lehet, hogy a lassítás egy kicsit egyértelműbb lesz. Lehetett látni, hogy a fehér oroszoknál a leghátsó ember valami egészen más csinált még a rajt pillanatában. És itt mennek a mieink. Őrületesen nagy verseny volt. És tulajdonképpen ez borítékolható volt, hogy a négyeseknél, ilyen egységeknél pláne aztán nem lesz semmiféle könnyű győzelem. És könnyen lehet, hogy Filipovics és Zoric vigasztalja magát egy aranyéremmel az elveszített páros világbajnoki trón miatt, vagy után. Lássuk azt a célfotót tehát. Egyel följebb a mieink fölött a szerbek, és igen, a lassítás alapján már egyértelműbb a helyzet, szabad szemmel szinte megállapíthatatlan volt, és lehet, hogy az oroszok a harmadikak, a szerbek